A koffein túladagolás manapság valós probléma lehet nem csak az idősek, de akár a fiatalok körében is. Energiaitalok, különböző kávékészítmények, edzés előtti teljesítményfokozók és teák. A felsorolt italok mindegyike igen sok koffeint tartalmazhat, túlzásba vitt fogyasztásuk pedig a koffein túladagolás tüneteihez is vezethetnek. Kutatások azt már kimutatták, hogy a koffein tolerancia egyénenként eltérő lehet. Egyesek akár 5-6 kávét is megihatnak naponta mellékhatások nélkül, míg másoknak akár egy csésze kávé is kellemetlen tüneteket okozhat. Videónkban a koffein túladagolás 6 árulkodó jelét mutatjuk be, azonban mielőtt megosztanánk a részleteket, iratkozz fel csatornánkra. Szorongás. A koffeinről közismert, hogy javítja az éberség állapotát. Hatását úgy fejti ki, hogy gátolja az agyban keletkező adenozin vegyület hatását, amely a fáradtságért felelős. Ezzel párhuzamosan kiváltja az adrenalin hormon felszabadulását is, ami a jól ismert harcolj vagy menekülj állapotot idézi elő. Nagyobb koffeinadag esetében az említett hatások felerősödhetnek, amelyek akár szorongáshoz és idegességhez is vezethetnek. Egy kutatás során a résztvevők több mint napi 1000 mg koffeint fogyasztottak egy hónapon keresztül. A vizsgálat végén a vizsgált egyének 83%-a számolt be rendszeres idegességről, izgatottságról vagy ezekhez kapcsolódó tünetekről. Érdekes módon az is kiderült, hogy a koffein túlzott bevitele a stressz szintet nem befolyásolja, de az arra adott választ igen. Azonban ezek az eredmények még kezdetlegesek, így további kutatásokra lesz szükség a koffein szorongással kapcsolatos hatásaival kapcsolatban. Álmatlanság. A koffein, ahogyan már említettük, képes az éberséget fokozni, azonban túlzott bevitele álmatlanságot okozhat. Tanulmányok már kimutatták, hogy a koffein túladagolás megnöveli az elalváshoz szükséges időt, és csökkentheti a teljes alvásidőt, különösen az idősebbek körében. Ez a típusú álmatlanság sok esetben csak akkor észrevehető, ha valamilyen oknál fogva elhagyjuk a koffeines italok fogyasztását, első körben nem is szoktak rá gyanakodni álmatlanság okozta tünetek esetében. Továbbá fontos azt is megjegyezni, hogy nem mindegy, mikor fogyasztunk koffeint. Kutatások úgy találták, hogy a koffein átlagos lebomlási ideje a szervezetben körülbelül 5 és 9 óra közé tehető, így álmatlanság esetén a legtanácsosabb az, ha kizárólag a reggeli órákban fogyasztunk koffeint. Összességében elmondható, hogy a megfelelő mennyiségű és minőségű alváshoz mindenképpen fontos figyelembe venni a koffein mennyiségét és fogyasztásának időzítését. Emésztési problémák. Sokan szeretnek reggel kávézni, és nem csak a gyorsabb éberség érdekében, hanem a kávé bélmozgató hatása miatt is. A kávé bélmozgató hatását az úgynevezett gasztrin hormon felszabadulása adja, amit a gyomor termel annak érdekében, hogy felgyorsítsa a vastagbél aktivitását. Ebből kifolyólag nem meglepő, hogy a kutatók a túlzott koffeinbevitel esetében olyan tüneteket jegyeztek fel, mint a hasmenés vagy a lazaszéklet. Magas vérnyomás. Összességében úgy tűnik, hogy a koffein a legtöbb ember esetében nem növeli a szívbetegségek vagy a stroke kockázatát, ugyanakkor több tanulmány is bebizonyította, hogy a koffein túladagolás jelentősen megnövelheti a vérnyomást. A magas vérnyomás a szívroham egyik legnagyobb kockázati tényezője, mivel idővel károsíthatja az artériákat, ami korlátozza a szervezet megfelelő véráramlását. Szerencsére azonban a koffein túladagolás kizárólag átmenetileg megemelkedett vérnyomást okozhat, és leginkább azoknál fordulhat elő, akik nem fogyasztják rendszeresen. Azonban, ha önnek már meglévő magas vérnyomása van, úgy mindenképpen érdemes lehet odafigyelni koffeinfogyasztási szokásaira. Fáradtság. Bizony, a koffein túladagolás egyik tünete a fáradtság lehet. Ki gondolta volna, hogy a túlzott bevitellel azt érhetjük el, amit pont szeretnénk elkerülni. Egy 2017-ben készült tanulmány megállapította, hogy a túlzott koffeinbevitel rövid távon valóban növelheti az éberséget és az energiaszintet, azonban a koffein folyamatos kiürülése után a résztvevők gyakori fáradtságról és rosszabb hangulatról számoltak be. Sokan azonban ezt a tünetet nem is tapasztalják meg, hiszen rendszeresen túlzásba viszik a koffein bevitelét, így nem jelentkezik ez a fajta fáradtság. Esetükben leginkább az álmatlanság lehet az első árulkodójel.
Jelen tényállás szerint azonban célszerűbb a koffeint kisebb mértékben fogyasztani a maximális hatás elérése érdekében. Fokozott vizelés és vizelési inger. A kávé vízhajtó hatása közismert, azonban a koffein túladagolás már kellemetlen, fokozott vizelést és vizelési ingert eredményezhet. Ez különösen az idősebbek körében fordulhat elő, akiknél gyakran előfordul az úgynevezett hiperaktív hólyag állapota. További kezdetleges kutatások pedig arra lettek figyelmesek, hogy a rendszeres, túlzott koffeinbevitel akár az inkontinencia kialakulásának esélyeit is növelheti. Összegzésként elmondható, hogy a koffein túladagolás tünetei többnyire átmenetiek és rövid ideig tartanak, azonban a rendszeres, éveken át tartó túlzott bevitel olyan problémákhoz is vezethet, mint a szorongás vagy az álmatlanság. Amennyiben ilyen tüneteket tapasztal, úgy mindenképpen érdemes lehet elhagyni, vagy legalább csökkenteni a napi koffein mennyiségét. Tetszett a videónk? Akkor ne felejtse el lájkolni, illetve feliratkozni csatornánkra. Találkozunk legközelebb is!